Sziasztok! Ma szürkemarha húsból fogok, szürkemarha borjú húsból fogok egy cukkinit megtölteni. Kell hozzá egy fej vöröshagyma, összeaprítom. Ez egy kézi aprító, egyébként ez is jó szolgált. Ez egy három fej hagymát lazán össze lehet vele vágni pillanatok alatt. Megpirítottam a hagymát, zsíron rátettem a húsit, most teszek rá három cikk paprikát, és a három gerez összevágott fokhagymát. Szépen megpárolom, megborsozom, ez fehér bors, kömény teszek rá, babérlevelet és majoránnát. Összepárolom, egy pici levet fog engedni, a három kanál vörösbort teszek rá, száraz vörösbort, három kanál saját paradicsompüré levemet, és ráteszem a fedőt, és hagyom, hogy engedje jó kis szaftot, és ott vagyom meg. Itt a saját cukkinink van szintén, keresztbe vágom, nem vágom le a zöld héját, és szépen kiszedem a belsejét, kikanalazom, és abba fogom betölteni a húsit. Le lehet szedni a héját, egyébként lehet, hogy gyorsabb lenne a folyamat. Mindenki ezt szerintem ízlés szerint kell készíteni, egyébként megehető a héja, és nincs vele semmi gond, pláne meg van párolva. Három kanál márványsajtot teszek rá, összekeverem, ezt még a meleg húsiba teszem, összekeverem, kicsit felolvad, nem baj, ha pici darabok maradnak benne. Megtöltöm vele a cukkinit, és kétfajta sajtot reszeltem össze, azt fogom rátenni. Hát ez kb. 15 deka sajt körülbelül, amit ráreszelek. A húsi kb. 65 deka, és hát a cukkin ez elég nagy, látjátok végig a tepsin, és de lehet kisebbel is, akkor veszünk mondjuk 2 darabot, és úgy vesz 4 darabot cukkinink, és így egy 4 fős családnak bőven elég egy kis ebédre, ez egy kicsit olyan kalóriaszegény étel, szoktuk zöldséggel is tölteni, és talán a zöldséges még finomabb is. Megszórom a sajttal, és betolom a sütőbe, úgy teszem be, hogy az alsó részre teszem, és alsó-felső sütésbe 170 fokon, egy olyan fél óra, 3-4 óra alatt megsül a cukkinink, utána tálalom, savanyúsággal, friss salátával. Én zsírra és reszelt prétlire tettem rá a cukkinikat. Szólítványom kívánok hozzá, hogy süssétek meg, küldjétek el, hogy sikerült, meg vagytok elégedve, kövessetek, lájkoljatok, osszatok.